Krisztusban, szeretett testvéreim, Kaifás annak az időnek a főpapja mond egy prófétai mondatot, valójában egy politikai tettre utal. Jobb, ha egy ember hal meg a népért, mint hogy az egész nép elpusztuljon. Ez elhangozhatott volna egy reál politikus szájából is. Megszállt ország vagyunk, ne nagyon ugrándozzunk, azt, aki az egésznek a vezetője, végezzük ki, és akkor lecsendesedik a tömeg, és a rómaiak nem fognak ránk támadni. De ez a politikai tett más szempontból már teológiai értelmezést kapott. Mert azt mondja János evangélista, hogy nem csak a népért hal meg, és halt meg, hanem hogy Isten egybegyűjtött, vagy szétszóródott fiait egybegyűjtse. Hol van a közéletiségnek csak pusztán politikai tartalma, és hol van a keresztény tanúságtevésnek a megvalósulása, ez nem mindig könnyű kérdés. Vincenti bíboros boldoggá avatása már nagyon régóta húzódik. Ő ettől függetlenül szent, mert az Úrnál van, az bizonyos. De sokan abba akaszkodnak bele, hogy az ő megnyilvánulásai nagyon erőteljesen politikai megnyilvánulások voltak. Ezt többen mondják, és hát ezt nem lehet úgy fogadni, mintha csak az egyház értette volna. Holott abban a helyzetben azok a megnyilvánulások a katolikus főpapnak a tettei voltak, mert nem lehetett másként kiállni és tanúságot tenni. A politika a közéletiségnek a területe, és ott a közjót is lehet szolgálni. A jeruzsálemi szentsíd lovagrend, hát legalábbis így alkotmánya szerint ilyen napi politikával, mint párt nem foglalkozik, de foglalkozik a közéletiséggel egész nagy távlatban, hiszen maga szem előtt tartja a világ kereszténységét, és különösen a Szentföldön élőkét. Nekünk, keresztényeknek a többiekre oda kell figyelnünk. A katolikus hitben egyébként se az van, hogy én és az Isten csupán, hanem mi a szentek közösségét valljuk, és az egyháznak a közösségét, amiben mi ott vagyunk élő tagként. Mi nem vagyunk olyan értelemben individualisták, hogy a többi ne érdekelne bennünket. Bár ott van, hogy első sorban saját lelkünk megmentésén kell fáradozni, de ez csak úgy valósítható, amikor a többiekre tekintettel vagyunk. És a második vatikáni zsinat az már kifejezetten is tanította ennek nyomán a katolikus egyház katekizmusa, sok pápai megnyilatkozás, Christi Fidelis Laici és a szociális enciklikák, hogy igenis a keresztény embernek felelősséget kell vállalni a közjóért. És mindazoknak, akiknek tehetsége van hozzá, azoknak még úgy is, hogy képviselők, hogy a kormányzati szervekben ott vannak, a gazdasági életben ott vannak, a béke és igazságosság szolgálatában. Mert ez az életünk, az kifutó pályája az örök életnek. Az Isten országa
az nem az üdvösség. Az Isten országa itt kezdődik el. Keressétek elsősorban Isten országát és az ő igazságosságát. És igazságát. És ez fog beteljesedni. És miután a keresztségről elmélkedtünk délelőtt folyamán, azt jó tudatosítani, hogy a keresztség Krisztus tisztségeiből minden megkereszteltnek részt ad. Papi, prófétai, pásztori tisztségéből. A papi tisztségen értjük azt, hogy életünk áldozatát, azt összekapcsoljuk Jézus Krisztus áldozatáival. Mert szoros értelembe véve a Szent Mise az a liturgikus tett, ahol Krisztus áldozatát mint egy jelenbe hozzuk. De az életünk az papi feladattá lesz, ezért mondja Szent Pál apostol, hogy kiegészítem testemben mindazt, ami hiányzik Krisztus szenvedéséből. És minden áldozatvállalás másokért, közösségért, de még a szenvedés vállalása is papi feladat lehet, de ugyanígy benne lehet az áldás, a másokért való közbenjárás az imádságban, ez mind keresztényi megbízatás. A prófétai tisztség, az nem a jövendőmondást jelenti elsődlegesen, hanem a szavaink azok, mintha Krisztus szavai lennének. Úgy kell megnyilatkoznunk egy-egy helyzetben, amikor főként erkölcsi kérdések vagy hitbeli kérdések merülnek föl, mintha maga Krisztus mondaná. Ez a prófétai tisztség, a prófétai tett. És ez nem csak a ige hirdető papságra vonatkozik, hanem minden keresztényre. Egy Eszterházi János civil ember volt, de prófétai tette volt, ahogy viselkedett. Itt a mi tőszomszédságunkban, a jezsuita gimnáziumban a múlt század elejének nagy keresztény egyéniségei nevelődtek. Még a 19. században Proász Kotokár, Báró Aporvirmos, de Batthyány Szatmár László is, az orvos, és sokan mások, akik az életükkel prófétai tettet vittek végbe. És a pásztori tisztség az áll legközelebb a közéletiséghez. Azt pásztorinak vagy királynak is mondják, királyi papság, ugye mondjuk. Tehát mert abban az időben ilyen pásztor királyok voltak, hát nyilván, hogy nem egy monarchikus nagy királyra kell gondolnunk, hanem arra, kire rá volt bízva egy közösség. Most a pásztor feladata az abszolút magától értetődő. Ahogy Jézusra mondja Kaifás, hogy Isten szétszóródott fiait egybegyűjtse, hogy a pásztor összetartva legelteti a nyájat, gondoskodik róluk, védelmükre kell. Ugyanúgy a keresztény embernek is van egy közössége. Legyen az család, munkaközösség, szomszédai, baráti társasága, rendje, akikért felelősséget vállal. Az összetartás és a nyilvánosságban pedig a közjónak a művelése. Ezért a keresztény ember, ha nem is napi politikát, de tágabb értelembe véve mindig kell, hogy a közügyeket szolgálja. És itt iránymutató lehet számunkra az a sok-sok pápai megnyilatkozás, ami elkezdődött a Rerum Novarum-mal, a Quadragesio Annóval, amik a kor ütőerén tartották a kezüket, és megpróbáltak az evangéliumot az idők jeleinek a figyelésével valóra váltani. Mindig van benne maradandó is. A Rerum Novarum-ot elolvassuk,
nem kell szégyenkeznünk miatta, hogy a 19. század végén társadalmi kérdésekben hogyan nyilatkozott meg 13. Leó. Nagyon sok iránymutató tanítása van a mai időkre is. Visszaemlékszek arra az időre, amikor a világnézetünk tantárgya egyszerűen kikezdte, hogy védte a magántulajdon szentségét, micsoda dolog ez. És azt mondta a pápa, magántulajdonra szükség van, de azt alá kell rendelni a köznek, és a magántulajdon biztosítja, hogy az emberek lelkesen tudjanak dolgozni. Beszél a szakszervezetekről, sok mindenről. És így a modern kornak egyre közelebb álló enciklikái segítenek bennünket. És ha valaki ezeket ismeri, akkor könnyebben eligazodik, és legyen egy mai válságos helyzet, amikor mindenhonnét szociális feszültség van, érezhető háborúság van a szomszédunkban, hogy mit kell tenni a keresztény embernek a közért. Az ő területén mi az, ami szükséges, hogy felszólaljon, hogy megtegyem. És itt lehet látni, hogy mennyire összefonódik a két valóság, a természet fölötti élet és az evilági valóság, hiszen mind a kettőt az Isten teremtette. Hogy nincsenek csak tisztán lelki dolgok, és nincsenek csak tisztán testi dolgok. A lelki dolgok is lehetnek olyanok bűnösek, ha valaki gyűlölködik, és a testi dolgok is lehetnek Istennek tetszők, akár estek, akár isztok, Isten dicsőségére tegyétek, és mindent. Tehát összefonódik ez a két valóság, és ezt hálát adhatunk az Istennek, hogy egy olyan korban élünk, amikor ez evidens már számunkra. Mert valahogy a középkor úgy éles választó vonalat tett a lelki és a evilági dolgok közé. Teilhard de Chardin az Isteni Millió című könyvében küszködik ezzel a kérdéssel, hogy hát nekünk két lába benne kell állni a világban. És ugye ezt földolgozza, hogy akkor a teremtett világban, a tudományunkkal, szaktudásunkkal, mindennel építeni kell az isteni milliót, mert kettő összetartozik. Nem lehet szétválasztani. És éppen ezért ugye Jézusnak az a tette, amit megjövendőlt az időnek a főpapja, Kaifás, az úgy volt egyszeri, hogy örök időkre érvényes maradt. Mert a krisztusi embernek ezt kell tennie. A másokért való lét a keresztény egzisztencia. Proexisztens, mint szoktuk mondani. Jézus Krisztus értünk emberekért szállott le a mennyből. Értünk emberekért halt meg a kereszten. És támadt fel üdvösségünkre. A másokért való proexisztens lét Krisztusnak az erkölcsisége. És ezt kell elsajátítanunk. És a nagybőjt időszak vége, az még hatványozottan elénk hozza, hiszen oly sokat elmékedünk keresztutakon, prédikációkban Jézus Krisztus szenvedéséről, mert ott csúcsosodik ki a másokért való lét. Azt mondja az Úr Jézus, senkinek nagyobb szeretete nincs, mint aki életét adja barátaiért. És ez az időszak mindig egy ilyen megerősítés akar lenni, hogy most már nem magunknak éljünk, hanem annak, aki értünk meghalt és feltámadt. A másokért való lét az nem csak feladat, hanem az embernek életcélt, boldogságot és lelki derűt ad. Mert a keresztény életforma az nem tartogatja meg az örömöket csak az üdvösségre. Erre az életre is
a boldogságot célként, illetve következményként adja elénk az Úr, egy életformának a következményeként. És ebben mindig benne van a másokért való lét. És ebben Krisztust kell utánoznunk, és tőle kell erőt kapnunk, tőle, aki a legnagyobb áldozatot is vállalta. Ha így tartjuk Nagybőjt napjait, és így elmékedjük át a nagy hetet, akkor valóban megerősítésünk lesz, és ugyanakkor egy megmagyarázója annak, hogy miért élünk úgy, ahogy élünk. Mert Krisztus adja meg az indítékát, az okát a keresztény létnek. És ehhez ő példát ad, és kegyelmet. Azaz isteni segítséget, és ezt kell kérnünk ebben a szentmisében is. Amen.